Révai Katalin, Miss Universitas 2006 a vendégünk. Jó reggelt kívánok, kezét csókolom. Mi a különbség a Miss Universe és a Miss Universitas között? Az a különbség, hogy erre a versenyre, a Miss Universitasra csak egyetemi és főiskolai hallgatók jelentkezhettek. Tehát aktív, beiratkozott, iskolába járó egyetemista főiskolás. Pontosan. Ön hol hallgat, milyen a Nyugat-Magyarországi Egyetem Győri karának vagyok a hallgatója. Mit tanulott? Tanító-művelődés szervező szakos vagyok. És mi akar lenni, ha nagy lesz? Tanítani szeretnék. Biztos? Biztos. Ha jól tudom, ez nem az első szépségverseny, amit már megnyert? Igen, jól tudja. Ez már a második. Ilyenkor aztán szoktak jönni majd ajánlatok, hogy egy kicsit fotózni kellene, egy kicsit manökkenni kellene. Remélem, igen, hogy fognak jönni. Kicsit hosteszkedni, vagy háziasszonyoskodni kellene, aztán rájön borzasztó gyorsan arra, hogy egy fotózással meg lehet keresni annyit, amennyit egy tanár fél év alatt keres. Örülnék neki. És akkor mindig tanító akarna lenni? Így igaz. Miért? Elszánt vagyok. Miért? Nagyon szeretem a gyerekeket, és nagyon szeretnék velük foglalkozni a jövőben is, és úgy gondolom, hogy a modellkedésből és a szépségiparból hosszú távon nem lehet megélni. Hát láttunk már jó pár olyan karriert, hogy egy darabig, amíg ez ment. Talán külföldön, itthon nem biztos. És? Én maradnék a tanítópálya mellett. Ha kap egy ajánlatot, hogyha legközelebbi milánói őszi divatkollekció bemutatásán ott lehet a kifutón, szerintem azért elmenne. Valószínűleg igen. Mikor tudta meg, hogy maga szép? Talán amikor anyukám először rám nézett, és azt mondta, jaj, de szép vagy kislány. Anyukának minden gyerek szép. Ez így van. Szerintem mindenki a maga módján szép. Én nem érzem magam kitűnően szépnek, úgy gondolom, hogy mindenki a maga módján szép. Miért indult el ezen a versenyen? Én tavaly már döntős voltam egy szépségversenyen, és ott ismerkedtem meg a tavalyi győztessel, aki mesélt erről a versenyről, hogy nagyon jól érezte magát, és ajánlotta a lányoknak, hogy próbálják ki, ezért neveztem a versenyre, és nem csalódtam. Van egy csomó szépségverseny Magyarországon, ez a Universitas, Miss Hungary, mit tudom én, micsoda. Van ezeknek valamilyen rangsora, hogy melyiken rangos dolog elindulni, nyerni, melyik az, ami kevéssé, meg gondolom vannak ilyen helyi, ilyen megyei, meg járási szépségversenyek is. Ez a rangsorban ez hol áll? Ez a Szerintem az elején. Elején? Biztos, igen. Milyen pálya várhat arra, aki mondjuk itt nyer? Milyen ajánlatokat kaphat? Merre mehet innen tovább az útja? Tudom, az öné majd a katedrára vezet, de addig is. Többféle út lehet. Szerintem ajánlatoktól függ. Lehet média felé ajánlat, akár modellségben, vagy hosteszkedésben is ajánlat. Mennyire szeretik magát az évfolyamon a lányok? Vagy a fiúk szeretik, az csöppkétségem. Nálunk nagyon kevés fiú van. Ezért kérdezem, már a tanítókaron gondolom 1-2-3 fiú van. Van, igen, azért vannak, akadnak szerencsére. Velük nagyon jóban vagyok, de a lányokkal is úgy szintén. A lányok között én úgy tudom, hogy ilyenkor rettenetes féltékenység szokott lenni, meg fullánkos megjegyzések vannak, meg egyéb ilyesmi. Előfordul. És akkor ilyenkor mit csinál? Akkor valaki odabök egyet. Az ilyenekkel nem szoktam foglalkozni. Nekem megvan az a baráti köröm, akikre mindig számíthatok, és bennük bízom, és velük ünneplek mindig. Kapott már konkrét ajánlatot? Kaptam, igen. Meséljen róla. Milyen értelemben gondolja a konkrét, vagy az ajánlatot? Nem házassági ajánlatra gondoltam, hanem munkával kapcsolatos. Igen. Szépségiparban. Szépségiparban? Most igen, kaptam címlapajánlatot, több riportajánlatot, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz mindebből. Hanyadéves most? Másodéves hallgató. Akkor még van az iskolából? 2 év. 2. Ezt úgy képzelni, hogy addig az iskola mellett egy kicsit foglalkozik ezzel, és akkor utána irány a katedra, vagy? Eddig is foglalkoztam, de csak hobbi szinten, és továbbra is csak hobbi szinten szeretnék ezzel. Tehát nem adnám fel emiatt az iskolát. Én azt hallottam, hogy ezen a szépségversenyen nem csak a szépségről kellett számot adni, hanem az okosságról is, és pontosan mindenféle ravasz kérdéseket is tettek föl. Mi volt az önnek föltett kérdés, amikor bebizonyosodott, hogy nem csak szép, hanem okos is? Több kérdésem is volt. Például... Mindent tudta? Volt, amit tudtam, de volt, amire nem számítottam, és eléggé fogós kérdés volt. Volt a szakommal kapcsolatban, hogy mennyire érvényesül a tanítópályán a differenciált munka,
Akkor volt olyan, hogy milyen problémák merülnek fel a tanítópályán, valamint volt olyan kérdésem is, hogy mint művelődésszervező szakos hallgatóként mit gondolok arról, hogy a későbbiekben milyen lehetőségeim lesznek ezen a pályán elhelyezkedni, ugyanis ez egy elég telített szakma. Ilyen kérdéseim voltak. És mindenre kielégítő választ adott? Hát ezek szerint igen. Melyik a következő szépségverseny, amin indul? A Miss World Hungary. Megnézzük ott is, és köszönöm, hogy Köszönöm szépen.